A Balaton hazánk legnagyobb természetes vízterülete. Ez a fenséges, óriási vízterület szolgálja ki a legtöbb horgászt, több ezer horgászt látogatja meg minden évben a világ minden részéről. Így nem csoda, hogy a hozzánk érkező kérdések döntő többsége is arra irányul, hogy ha a Balatonra megyek horgászni, és pontyot szeretnék fogni, akkor mit javasolsz? Na most azért elég széles ez eredményesen használható horgászmódszerek tárháza, ezért ugye külön kell választanunk egy rövid idejű és mondjuk egy többnapos horgászatnak a metodikáját. De az esetek döntő többségében az ide érkező horgászok, azok rapid horgászok, vagy családdal érkeznek ide, amikor nem tudnak több napot folyamatosan megszakítás nélkül horgászattal tölteni. Hogyha mondjuk egy néhány valószás horgászatra készülünk, akkor nyilvánvaló, hogy a legeredményesebb a metodféder horgászat. Ezt fogom bemutatni, ezt használom én is most jelen pillanatban. Keszthelyen horgászom. A szálláshelyem az akvárium apartman házak előtt található, kikötőt védő móló végén. Korábban horgáztam már itt, erről készült is egy filmem, de akkor ezt a területet, ezt a mólót sokkal nehezebben lehetett megközelíteni, hatalmas sziklákon bugdácsolva lehetett idáig eljutni, míg most ez a terület jelentős átalakításon, felújításon esik át. Mint látható, az idevezető út, a bejáró zúzott kővel lett borítva, ezáltal sokkal kényelmesebben és biztonságosan lehet megközelíteni ezt a partszakaszt is most már. Ha pedig majd ez a csúnya uszály is itt a háttérben, ami látható, elkerül, akkor jelentős mértékben kibővül és szabaddá válik ez a partszakasz is. Sok horgász befogadására alkalmas, és ugye örök téma, hogy hol lehet a Balatonon partról horgászni, hát többek között itt. Az első halam egy balatoni dévérkeszeg. Mivel ez egy rapid horgászat, itt alapvezetésről szó sincs, az előttem található nagy vízterületet próbálom meg lepásztázni, különböző helyekre bedobni a végszeléket, és nyilván ahol kapásom volt, majd megpróbálom ugyanoda visszajuttatni, bízva abba, hogy ott ismét tudok halat fogni. De hogy melyik lesz a nyerő csali, melyik lesz a nyerő etetőanyag, ezt a horgászat elején még nem tudom megmondani, ezért, hogyha nem volt kapásom valamelyik töltetre, vagy csalira, vagy nem a vágyott halat fogtam, mert elsősorban pontyokat szeretnék fogni, akkor gondolkodás nélkül lecserélem, és így másokat teszek fel. Hogy konkrétan mit használok, erről esik szó majd később, jelen pillanatban a kísérletezés fázisában vagyok.
Na, ez egy szép, színes és változatos töltet lett. Remélem, halak is értékelik majd. Most tavasz van, április van. Talán az egyik legjobb, legeredményesebb időszaka az évnek, amikor a felmelegedő vízre a pontcsapatok a parti zónákba úsznak ki, de azért megfigyelhető az, hogy most nem fognak kijönni 20 méterre a parttól, tehát azért ekkor is célszerű legalább egy 80-100 méter dobni, ezért a nagy ágyúkat, a 430 cm hosszúságú Master Longcastokat hoztam magammal, amelyekre 70 g-os dart metófélekosrakat tettem. Ezekkel könnyedén tudok dobni 80, 100, 120, akár 130 méter távolságba is. Ez vagy egy nagyobb bacska keszeg, vagy egy kis ponty lesz, de ennek már van ellenállása, vissza-vissza húzogatja a botnak a spiccét. Most ért be a dobóelőke, hallottam a hangját. Várom a hal felbukkanását. Kis ponty. A töltet az ugyanaz volt mindkét esetben, amikor keszeget ezt a kis pontyot fogtam. Csak a csalin változtattam. De már ennyi elég volt, hogy keszeg helyett ponty jött. Na jó, nem életem pontja, de legalább már ponty. A csali jelen esetben a legendás Legend Pellet Wafter édes ananász ízesítésű változat volt, ami, mint látható, a külső felületén szépen lassan oldódik, és csábító, finom, ízes, aromás felhőt képez maga körül. Hát itt a jövő nemzedéke. Szép kis ponty. A csali még teljesen kifogástalan állapotban van, sőt most igazán jó, hiszen már egy picit megoldódott a külső felülete. A kosarat megtöltöm, aztán mehet is vissza a halakhoz. A kosár alsó részébe új fentpelet kerül. A felső részébe sapkaként pedig etetőanyag. Belehelyezem a töltőszerszámba a csalit. Elrendezgettem, hogy középütt legyen. Majd a kosárba belenyomom. Kész.
milyen szépen görbítette. Ez biztos, hogy pont lesz. Talán valamivel nagyobb is, mint az előző. A legendás legendpelet, wafter, édes ananász. Nem hibázik. Már a második halat adja ugyanaz a csali. Na itt van, már közelít. Nem nagyobb, csak fürgébb, mint az előző pontja. Már ilyen borsónyi méretűre oldódott a csali. Szépen lassan oldódik a vízben. Milyen jól néz ki. Valószínűleg ebben a zónában most ezek a méretű pontyocskák tartózkodnak, ezek egyértelműen füsttelepítésű halak. Most a kihívást az jelenti, hogy hogyan tudok ettől nagyobbakat fogni, hogyan tudom őket a horgomtól távol tartani. Na, mindig van kihívás, mindig van megoldásra váró feladat. Folytatom a csalik próbálgatását, variálgatását. A legendpelet wafter 2 pontyot adott. Most felteszek egy Tornado Smoke Champion Corn waftert. Kíváncsi vagyok rá, hogy erre hogyan reagálnak a halak. Itt a horog mellett egy 10 mm-es csalitüske található. Erre tűzöm fel a csalit. Jó masszív ez a csali, jól bírja a csalitüskét, garantáltan nem tudják lehúzni a halak. Mint látható, van itt egy kis sörítólom 1 cm-re a horogtól. Erre azért volt szükség az előbb, mert a wafter bármennyire is mérsékelt felhajtóerővel bír, ezt a kis horgot elemelte, és nem akartam, hogy a teljes előke lebegjen, de ezt most itt hagyom, mert szerintem még az akasztás szempontjából is jobb, mert amikor a hal rászippant, akkor ez a kis ellensúly mindig a horgot lefelé fordítja, így garantáltan a hal alsó vagy oldalsó szája szegletébe húzza bele. Megtöltöm a kosarat, de most nem a hagyományos töltőszerszámmal végzem ezt, hanem az Aroma Master töltőszerszámmal. Mindjárt látni fogjátok, hogy mi a különbség a hagyományos töltőszerszám és a látszólag ugyanúgy kinéző gumis töltőszerszám között, amelynek a neve Aroma Master. Mint látható, ennek a belsejében van egy domború kitüremkedés, egy borsónyi méretű dudor. Amikor belenyomjuk a töltőszerszámba a töltetet, akkor látható, hogy képződik itt egy gödör. Ebbe a gödörbe aromát tudunk tenni, anélkül, hogy az lefolyna a töltet oldalán. Ebbe most a Champion Corn ízesítésű Tornado Smoke aromát töltöm. A viszonylag nagy mennyiségű aroma is úgy belekerült ebbe a gödörbe, hogy nem folyik ki a kosár oldalán. Ebbe helyezem be a csalit. Ide így. Tökéletes a pozíció. Most jöhet a normál töltőszerszám. Ebbe kevés kettőanyagot töltök. Ezzel fogom tulajdonképpen lezárni a csalit és a töltetet. Ahogy megnyomtam, az aroma egy kicsit kifolyt, de mégis a jelentős része ott marad a kellős közepén. Körülött a csali, amikor ez kioldódik, a legjobb helyen lesz minden.
Erre a füstölős cuccra nagyon gyorsan érkezett a kapás. A smoke aromák egyébként nevükből ki is lehet következtetni, hogy felhőznek. Az áramló vízben ez nagyon látványos, és egyértelműen vizuális ingert, és még intenzívebb aromakibocsátást is lehetővé tesznek. Meggyorsítják a kapást egyértelműen. Gyorsan a kosár irányába terelik a halakat. Ó, egy compó. Metold feederrel compó. Nem egy tipikus nyíltvízi halacska. Nem is tudom, fogtam-e már Balatonból compót. Tornado Champion Corn Smoke wafter csali tetszett meg ennek a halnak. Eddig 4 különböző halat fogtam, abból 3 különböző más fajhoz tartozott. Egy évérkeztek, 2 pont és egy compó. Ő egy szép őshonos halunk, sajnos nagyon kevés vízterületen lehet már fogni. Valószínűleg ő is egy telepített példány, a telepítés által lehet fenntartani már csak az állományát a legtöbb helyen. Adok még egy esélyt ennek a csalinak, hát ad egy pontot is. A metold feeder horgászat erről szól, folyamatosan próbálgatni kell a csalikat, etetőanyagokat, aromákat, és a halak előbb-utóbb megadják a választ, hogy aznap melyik tetszik nekik a legjobban. Nagyon nehéz előre megmondani egyébként, hogy mi a tuti, sőt, sokszor nincs is tuti, mert a napon belül is változhat. Most egy más sapkával, ez a piros színetet anyaggal fogom lefedni. A metold feeder horgászat népszerűségének egyik oka, hogy relatíve kevés, mindössze egy kosárnyi csalogatanyaggal leszondázható az előttünk található vízterület. Persze nyilván minden egyes dobáshoz újfent meg kell tölteni a kosarat, de nagyon gyorsan választ kapunk arra, hogy milyen halak laknak előttünk, de egyben talán hátránya is az, hogy csak azokat a halakat tudjuk megfogni ennek a módszernek a segítségével, amelyek itt vannak. Tehát csalogatni egy néhány óraszás horgászat során nagyon nehezen tudjuk nagy távolságból ide a halakat, hiszen ahhoz meg túlságosan kevés ez az etetőanyag mennyiség. De az esetek döntő többségében így is pont fogunk annyit, amennyi egy horgászat során kellő élményt és aktivitást biztosít. De mint mondtam, folyamatosan variálom mind a töltetet, mind pedig a csalikat, bízva abban, hogy előbb-utóbb egy itt a környéken megbúvó, termetesebb, nagyobb pont is elcsábul ezekre a finom falatokra. A nagy távolságú, lendületes dobások miatt fonott dobóelőkét használok, és hogy semmiképpen se tudjon megcsúszni, vagy nagyisten bevágni az ujjamat, ezért természetesen szükséges ennek a dobóujjnak a használata, amely megvédi a mutatóujjamat a lendületes, erőteljes dobások során. Mivel ez egy aktív horgászat, 10-15 percenként mindenképpen újat dobok, ha nincs kapás. Modern féderbotoknak köszönhetően sokan tudnak már nagy távolságba dobni, viszont az jól megfigyelhető, hogy egy apró, de nagyon fontos részletre nem figyelnek oda. Ugyanis, hogyha eldobjuk
100 méterre vagy 120 méterre, tök mindegy milyen távolságban a végszelékünket, és a kosarunk hagyjuk, hogy csak így magától befúródjon 45 fokos szögbe a vízbe, a becsapódáskor, akkor szinte biztos, hogy a legkeményebb töltet is, annak jelentős része már süllyedés közben le fog oldódni a külső felületéről, és igazából nem tölti be a metóda szerepét. Tehát ha a felét elhagyja útközben, szétszóródik, vagy egy kevéske marad a mederfenéken és ott oldódik szét, akkor a csalogató hatás töredéke lesz, mint amikor ez a töltet így egészben fog lesüllyedni a mederfenékre. Hogyan lehet ezt elérni? Egy nagyon egyszerű módszerrel, az eldobást követően, amikor látjuk, hogy a kosarunk szinte már majdnem vízbe ér, akkor le kell fogni az ósnak a dobját. Nyilván, ha kiakasztott zsinórklipsszel egy adott pontba dobunk, akkor ez biztosított, mert ugye a megfeszülő zsinór garantálja azt, hogy a kosár a talpával rácsattanjon a vízfelszínre. De ha nincs kiakasztva a főzsinór az ósó klipszébe, és nem fékezzük meg a végszelékünket, akkor az előbb elmondottak fognak bekövetkezni. Már is mutatom gyakorlatban, hogyan kell ezt kivitelezni. Ha lendületes nagy távolságú dobásra készülünk, akkor előtte mindig szorítsuk be az ósong főfékjét, hogy ne tudjon megcsúszni a dobóelőke. Miután ez megtörtént, akkor egy olyan stabil pószt kell felvenni, amely során mondjuk egy ilyen köves terepen sem fogunk megbotlani, megcsúszni, nehogy Isten a vízbe belebillenni. Ez egy ilyen laza terpeszárást kell felvenni. Miután ez megtörtént, lehajtom az ósó felkapókarját, megfogom a botnak a nyelét, hátrahozom a végszereléket, majd egy lendületes erőteljes dobással eljuttatom, és repül, és Jim, most megfogtam. Tehát mielőtt vízbe csapódott volna, megfogtam a főzsinort, ezáltal kifeszült az, és a kosár a talpával csapódott a vízfelszínre, és úgy is süllyedt le. A zsinór így viszonylag gyorsan megfeszül, keveset kell utána tekerni, de ilyenkor követik el sokan azt a hibát, hogy meghúzzák a főzsinórral a kosarat, és tulajdonképpen a becsapódás helyétől elmozdítják. Ezáltal a kioldódás helyétől a kosár ismét centiméterekkel, vagy akár méterekkel arrébb lehet, amikor a metódszerelék újfent nem tudja ellátni feladatát. Tehát nagyon óvatosan kell a zsinort megfeszíteni, majd amikor a bottartó állványra a botot ráhelyezzük, és ha úgy érezzük, hogy túlságosan feszes a főzsinór, akkor ne erőltessük, hanem inkább hajtsuk le a felkapókart, majd így helyezzük a bottartóba, és ezután finoman feszítsük meg úgy a zsinort, hogy a botspic meggörbüljön. Jó napot kívánok! Vezérigazgató úr, ezt a megtiszteltetést. Szia Zsolti! Hogy álltok? Mi a helyzet? Hát figyelj, jól jöttél, mert volna néhány kérdésem. Na! Tudod, mind az átlaghorgászok mindig bombáznak. Kicsi a mérleged? Nem tudod lemérni a halat, amit fogtál? Nem ez a probléma. Az első kérdésem, hogy mikor volt telepítés? Igen. Vagy volt egyáltalán telepítés? Hát az itt elég hiányos a Balatonon, tudod. Gondoltam. Figyelj, hozzunk egy széket, és akkor ülj rá, és akkor folytatjuk a beszélgetést, jó? Oké. Van egy törvényileg előírt kötelezettségünk, ez ponyból 300 tonna évenként, ezt kell teljesítenünk. Azóta, amióta megvan a teljes tófelületünk, 1050 hektáron gazdálkodunk, tehát a háttérgazdaság már nagyon kibővült, kényelmesen tudjuk saját erőből ezt hozni. Lényege az volt ennek a termőterületnek, hogy kibővüljön, hogy ne kell vásárolnunk idegenből halat. Tehát minden halat magunk meg tudjunk termelni, ivadék, tenyészhal és piaci hal méretig bezárólag. Ez sokban megkönnyíti egyrészt a mi munkánkat is, másrészt pedig állategészségügyi szempontból is egy nagyon fontos lépés volt. Tehát tulajdonképpen a Balatoni Halgazdálkodási Non-Profit Zrt. Eljutott arra szintre, hogy teljesen önellátó?
Igen, sőt még plusz is képződik, ugye nem 300 tonna pontyot termelünk ezen az 1000 hektáron, hanem közel 1000 tonnát. Ugye néha attól függ, hogy milyen évünk van, még azt meghaladó mennyiséget is, és hát ennek egy része ugye képezi a következő év tenyészanyagát, ha az ivadékra és a tenyészhalra gondolunk, egy része pedig vagy horgászegyesületeknek belföldi piacon vagy külföldi piacon kerül értékesítésre. Ahogy a balatoni halászat megszűnt, tudom, hogy nagyon sok vendéglátó hely itt a Balaton környékén sérelmezte azt, hogy innentől kezdve nem tud eredeti balatoni halat értékesíteni és felszolgálni a vendégei számára. De ha jól tudom, nektek erre is van megoldásotok már. Igen, én azt gondolom, hogy ezeknek a kérdéseknek vagy kéréseknek az egy része teljesen jogos volt, és erre reagálnunk kellett. Hozzátéve persze, hogy nagyon sok balatoni halként eladott hal sose látta a Balaton vizét korábban sem. Igen. Sőt, néhány vendéglátóhelyen örülhetett a vendég, ha kért süllőre egyáltalán balatoni süllőként kért ételnek, egyáltalán süllőt tálaltak föl, nem egyéb más halat. Ja, ilyen is volt például, hát, hogy volt semmi köze nem volt a süllőhöz, igaz? Igen, meg láttuk azért a vásárlási számokból, hogy körülbelül mennyi balatoni hal fogy a környéken, ami biztosan balatoni hal lehet, mert ugye tőlünk vásárolták annak idején. Ugye megszűnt a halászat, ez egy nagyon fontos lépés volt, és hát 2008-ban történt meg az, hogy megszűnt a gazdasági célú halászat, utána már csak ökológiai célú halászat volt, ez szűnt meg 2013-ban, és ekkor képződött egy olyan légüres tér, amit kezelni kellett. Egyrészt az igény megvolt az étlap szintjén, ha fogalmazhatok így, a balatoni halra, és akkor mi egy olyan gondolat mentén mentünk előre, hogy egyrészt egy minőségi magyar halat tudjunk előállítani azokon a területeinken, amelyek a Balaton egykori kiöntés területén létesült tógazdaságaink. Egy része még balatoni vízzel is tölthető egyébként, például a Fonyódi tógazdaság, és akkor beadtuk a kérelmünket, és el is fogadta a hazai eredetvédelmi hatóság, és eredetvédetté nyilvánították a balatoni halat, amely a Balaton, mint főmeder, és a hozzá kapcsolódó vízgyűjtő területen létesült, különösen kiemelten, ahogy említettem is, az egykori kiöntős területen működő édesvízi akvakultúrákban megtermelt halra szólna. Ezt körülbelül olyan példával tudnám illusztrálni, hogy ez miről szól. Van a badacsonyi borvidék, igen, és van a badacsonyi bor. Ja, mindenkiben az a képzet van, hogy amikor badacsonyi bort iszik, akkor az a Badacsony hegyén termett. De ez persze nem így van, ugye az egy környezetet jelent, egy jól körülhatárolható természeti tájat jelent, ahol termelik ezt a bort, és badacsonyi bor néven illetik. Hát a balatoni hal ugyanezen a példán született meg, és ezt utána bővítettük azzal, hogy beadtuk az uniós kérelmünket is, és az unió egy 2,5 éves vizsgálódás után elfogadta, és innentől kezdve uniós eredetvédett termék lett, egy oltalommal ellátott földrajzi jelzésű termék. Az a hal, amely a Balaton főmedréből, illetve a kérelemben elfogadott és pontosított termőhelyeken terem. Tehát a hal utánpótlás az nem kérdés, megoldódott és biztosított, de ennek ellenére miért nem fogok nagy testű halat most jelen pillanatban ezen a helyen? Kérdésedre egyszerű is lehetne a válasz, meg bonyolult is. Egyszerűnek azért mondanám, mert most ugye itt nyugati sarokban horgászunk. Ez egy viszonylag sekély vízű terület itt, és elsőként erre a berényi, szentgyörgyi, keszthelyi partszakaszra szokott kiszaladni a hal tavasszal. Na most jelen pillanatban olyan 10 fok körüli a vízhőmérséklet, és egy igen komoly hidegfront előtt állunk, ugye ezt már látjuk, és az eddigi tapasztalatokból azt látjuk, tavaly évhez képest le vagyunk maradva 6-7 fokkal a vízhőmérsékletet tekintve. Hát tavaly ilyenkor 16-17-18 fok környékén volt, most ugye így, ahogy mondod, ilyen 10, maximum 12 melegedett fel a Balaton ebben az időszakban. Igen, úgyhogy most ilyenkor még a kisebb halak jönnek ki elsőként, a kisebb testű halak, és hát különösen a tavaly ősszel, vagy most tavasszal telepített halak, amelyek nagyon keresik még a helyüket, és egy új környezetben vannak, és ugye keresik a
táplálékot is intenzíven. A nagyobb halak, azok tudják bent milyen természetes táplálékkészlet van, ők ott is tudnak még azért csipegetni, de ahogy majd melegszik a víz és fokozódik az étvágyuk, elkerülhetetlen szintén az a jelenség, ami minden évben tapasztalható, hogy egy-két napra, egy-két hétre ki fognak szaladni a sekélyvízbe, elindulnak föl a csatornákon, például a nyugati övcsatornán, a keleti bozóton, és tömegesen jelennek meg ott is, és fognak táplálkozni úgy, hogy bárhova fog szülni, mindenhol tudsz majd fogni 5-6-7-8 kilós pontyot. Ott is van. Aha. Ez megvan. Ez egy óriás lesz. Megint? Kell segítség esetleg a szákolásban? Hogy érzed? Szinte biztos, mert valószínűleg ketten se bírjuk kiemelni. Igen, látom. Zsolt, ez nagyon szép. Ez lehet, hogy elér már a 1,5 kilót. Mennyi a Balatonon az elvihető ponty mérete? 35 cm. 35. Annyi biztosan van. Hát ez már komoly méretes jószág. Fia, a méretet eléri? Nézzük csak. Hogy ne érné el. Hát figyelj. Ez 36-7 cm. Hát ez már komoly méret. Igen. Méretes ponty. Igen. Hát 1,5 kiló. Komoly csapatmunka kellett ahhoz, hogy ezt kifogjuk. Igen. Hiszen te telepítetted. Így beállítsuk, ez egyébként egy méretes ponty, és ha most rábeszélhetnélek, akkor tegyük félre az ebédhez, de úgy is tudom, hogy ez egy meddő próbálkozás. Zsolt, ezt biztos nem fogjuk megenni. Kezd összeállni egyébként, hogy mi a halfogásnak a receptje, hogyan tudok a leggyorsabban kapást elérni. Elsőként a kosárba Monster Pelletboxból a fűszeres máj ízesítésű változattal töltöm meg a kosarat. Az Aroma Master töltőszerszámmal, amely képez itt egy kis gödröt. Ebbe a gödörbe a Tornado Aktivátor Gél Championcon Smoke kerül. A csali ugyanaz, amit a ponty szájából kifordítottam, szintén a Tornado Championcon Smoke változata. Ezt helyezem rá az aroma ágyra. Majd jöhet a Championcon és Blendex 2-in-1 kókusztigris magyar ízesítésű etetőanyag kombója sapkaként. Így néz ki az ízes, színes, attraktív kosártöltet megfelelő csalival. Ahogy megjöttél, meghoztad a szelet is, ami ráadásul ránk fúj. Azt megtapasztaltam a Balatonon, hogy a legrosszabb, teljesen mindegy, hogy hol ülünk, ha tükörsima vízünk van. Igen, vagy még az is rossz, hogyha a hátunkból fúj a szél, igen. Ez a legjobb, amikor van egy kis szembe lotyogó, a legjobb, ideálisabb pontyfogó idő most. Milyen irányú szél ez? Ez keleti. Keleti szél. Igen. Mentedik el a mentetőt, az időjárás felelősségről is beszéltél. Hát jó, azért a egyéb meteorológiai tényezőknek is jó lenne, ha együtt állna, ahhoz, hogy tényleg jó legyen a kapás. Itt most sajnos érzik már szerintem a halak a közelgő hideg frontbetörést, érzik azt, hogy változni fog az időjárás, és hát a víz hőfoka sem még az, ami igazán kellemes lenne. Ez a hőfok az, amikor még inkább a sötétedés utáni időszakban lehet halat fogni, tehát a nappali órák még nem a legjobb pontyozó időszak.
Ha jól számolom, 11 éve, ugye akkor horgáztunk egyszer csónakból, közösen forgattunk, és akkor volt az első éved, igen, mint Balatoni Halgazdálkodási Nonprofit ZRT vezérigazgatójaként, és ha belegondolok, azért jól bírod ezt a munkát, tehát miközben egy rendkívül hálátlan, ne arra úgy, hogy ilyen direkt és őszinte módon beszélek erről, de hát több mint 20 év ismerjük egymást, tehát barátként tekintünk egymást, és büszke vagyok arról, hogy ilyen szintre jutottál, és tényleg a Balatont ilyen szintre felhoztad, vagy a vezetésed alatt álló csapattal együtt ilyen hatékony munkát tudsz végezni. Engedd meg, hogy én dicsérelek, és ne te magadat. Köszönjük szépen. De mindezek ellenére azt gondolom, hogy egy baromi hálátlan feladat és munka ez, mert ha 300 tonna helyett 1000 tonnát telepítenél a Balatonba pontyból, és az adott régióban éppen nincs ponty, és akik ott horgásznak, akkor is téged szidnának, hogy nincs a Balatonban hal, nem lehet halat fogni. Igen, hogy bírod ezt? Hát ugye azért 60 000 hektáros vízterületről van szó, tehát nem egy 5-6 hektáros tavat kell kezelnünk, úgyhogy természetesen is a horgászok létszáma is, az a 100 000 horgász, aki megfordul itt a Balaton partján, már nagyon sokféleképpen gondolkodnak. Még egyszer, 100 000 horgász éves szinten, amely a világ minden részéről ellátogatva itt horgászik. Így van, legfőképpen azért hazai vendégeink vannak, és látjuk azt, hogy nagyon sokan sokféle igénnyel érkeznek, és nem biztos, hogy a legjobb időpontban. Ugye itt a helyi horgászok vannak a legnagyobb előnyben, akiknek napi szinten van lehetőségük kilátogatni. Ők el tudják kapni azt az időszakot, amikor éppen jól megy az adott környéken a hal. Nagyon jó példa egyébként erre azok a nagy nemzetközi horgászversenyek, amelyeket ugye minden évben megrendeznek itt a Balatonon, és ott már le tudtuk mérni azt a fejlődést, ami történt a pontyállomány tekintetében. Az első évben egy darab 20 kg feletti ponty esett, ami a legnagyobb halat képviselte. Most már azt mondjuk, hogy a 20 kg felettiek szinte mindennaposak, és nagyon sokat megfognak belőle egy versenyen, sőt most már ott tartunk, hogy azon megy a versengés, hogy hány darab 30 kg feletti fog a szákokba terelődni ideiglenesen, de látjuk azt is a versenyekből, hogy a halak éppen mely területrészt preferálják, tehát ha valaki az előző évi bajnok helyére húz be, akkor azt gondolja, hogy a legjobb helyre került, és közben lehet, hogy ott nagyon nem jól fog szerepelni, mert a halak éppen a déli partnak a nyugati medencei részén lesznek, vagy éppen, ahogy láttuk egyszer, éppen a keleti medencében, a lesajnált keleti medencében, ahol senki nem akart kerülni, onnét nyerték meg vastagon a versenyt. Tehát azt lehet látni, hogy a halaknak van egyfajta mozgása a vízmederben, amit több dolog befolyásol. Első a táplálkozás, második a szaporodás, ekkor ugye tavaszi időszakban ezért jobbak a déli parti befolyók, ha érkezik kellő mennyiségű víz rajtuk, és hát ennek megfelelően helyezkednek ők a mederben, és teszik a vándorlási útvonalaikat. Hogy éppen most jó helyen ülünk-e vagy sem, azt leginkább úgy lehet lemérni, hogy fülelődünk, hallgatjuk, hogy Fonyódon hogy fognak, esetleg Szemesen hogy fognak, vagy Berényben hogy fognak, vagy az északi parton, Györök, Badacsony, Révfülöp, hogy megy a hal. Ha valaki tud aktívan mozdulni, és erre van affinitása, akkor egész biztonsággal tud jó helyre beülni. Nézd Zsolti, lehet, hogy Fonyódon vagy a Balaton bármely más részén több és nagyobb halat fognánk, de én innen el nem megyek. Ha én egyszer lepakoltam valahova, abból próbálom a maximumot kihozni. Pedig ha most átmennénk Fonyódra, garantáltan szebb halakat fognál, éppen ezért becsülöm a kitartásodat, hogy annak ellenére, hogy itt kisebb arra az esély, hogy most, a mai napon mondjuk egy 4-5 kilós pontyot a szákba telelni, Fonyódon sokkal nagyobb lenne erre az esély, de hát akkor hajrá, és akkor lássuk, hogy mire megyünk itt Keszthelyen, a legnyugatibb csücsökben mai napon. A mai nap kiderült. Zsolti, ez ponty lesz. Hát én bízok benne, hogy egy kilós kárász, és akkor már teljes a kép, úgyhogy ez már egy vacsora. Hát ez sajnos ponty, még hozzá tükörponty. Tükörponty. Ennek azért örülök, mert ez egy tükörponty,
és ugye a Balatonban az utóbbi időben egy pikkelspony dominancia lépett fel ugye a balatoni sudár telepítése kapcsán. Varászlói tükrös, egy kétnyaras példány, úgyhogy ebből most elég sokat telepítettünk az ősz folyamán. Bízok benne, hogy egy 2-3 év múlva már sokkal sűrűbben fog előfordulni a horgászsákmányban a tükörpont, mint az elmúlt 5-6 évben. Igen, mert van rá igény, tehát szeretik az emberek. Így van, kicsit változatosabb lesz a fogás. És ez is ejtős kapás volt. Vagy keszeg, vagy kisponty. A kapás számban nincs hiány. De ez most úgy nézem, egy keszeg lesz. Csak az ember szeretne mindig nagyobbat, ugye? Igen. Holott azért tavasz van, ne felejtsük el, és még annak is csak az elején vagyunk. Igen. És egy kárász ráadásul. Most vagy bajba, mert ugye elméletileg tilos lenne visszadobni. Aha. Ajaj. És egy szép kis pocakos ezüstkárász. Ezt ti telepítettétek? Nagyon örülök, hogy ezt a halat fogtad. Amennyire szomorkodtam az előző ponynál, mert ezt visszaengedted, ezt nem engedheted vissza, igen. Ugye? Úgyhogy ez jön velünk majd haza, beletesszük egy vödörbe, és azért is örülök ennek a halnak, mert így legalább meg tudok akkor hívni benneteket egy ebédre, és én arra gondoltam, hogy hal lesz ebédre ma, de úgy, hogy a tisztítástól az előkészítésen át a sütésig együtt fogjuk csinálni, és akkor egy nagyon finom halebéddel várlak benneteket majd. Nagyon szépen köszönöm a meghívásodat, és élünk vele, mert a halat viszont szeretem enni, de nem a sajátomat. Nem az lesz, ezek tógazdasági halak lesznek, biztosíthatlak róla. Menjünk, Zsolti! Gyönyörű itt minden, főleg most a tavaszi időben, csoraszép zöld. Köszönjük, szeretjük mi is ezt az időszakot egyébként, és hát ugye 2020 óta üzemel most már ez az apartmanház komplexum itt, és most már nagyon sokan ismerik horgászok közül, de büszkeségünk egyrészt a kikötőnek az újjáépítése, másrészt pedig az, hogy ettől az évtől kezdve most már bővül a férőhely szolgáltatás egy reggelisztetőnek a megnyitásával, amit tavaly évben építettünk és adtunk át még decemberben. Ezt még nem láttam, megnézhetjük? Persze, és szerintem akár itt is elfogyaszthatjuk majd az ebédünket. Parancsolj! Ez régebben milyen helyiségként funkcionált? Ez régebben a halászatnak volt egy ilyen kiegészítő helyisége, itt volt bent egy hűtőház részleg, volt bent hálóműhely, hálótároló, tehát a halászathoz kapcsolódó dolgok voltak itt tárolva. Hát az őseid látnák. Rá se ismernének, mert tudunk mutatni képeket egy évvel ezelőtti állapotról, amikor itt szét lett bontva minden, mert úgy kezdődött ennek a megépítése, hogy először szét kellett mindent rombolni itt bent. Igen. Statikailag is egy eléggé nem volt egyszerű a helyzet, de meg tudták oldani a szakemberek, és hát végül is be lett tervezve mosdó, mellékhelyiség, egy étkezőtér és egy kis melegítő konyha. Úgyhogy nem csak a reggelit tudjuk itt felszolgálni, hanem esetleg kisebb létszámú lakodalmat is le tudunk vezényelni, vagy éppen baráti összejöveteleket, céges rendezvényeket tudunk itt majd megtartani és kiszolgálni. Hát tulajdonképpen akkor így most már teljes körülvé vált a szolgáltatás, amit az akvárium apartmanházak tud így van. nyújtani. Most, hogyha befejeződik a kikötőnek a teljes felújítása, és már csak egyetlen egy feladat marad vissza, a régi jégveremnek az újjáépítése és felújítása, akkor azt gondolom, hogy ez a telep tökéletesen rendben van. Gratulálok hozzá, tényleg. Köszönjük szépen.
Most ballagjunk át itt az apartmanházak között, és akkor megmutatom neked az épülő kikötőnket. A kikötő az két részből áll egyébként, van egy saját tulajdoni kikötő részünk, azt már felújítottuk korábbi években, és sikerült vagyonkezelésbe vennünk a kikötőnek ezt a részét, és ezt most újítjuk föl. És hamarosan, májusra várhatóan készen vagyunk, és akkor nem csak vitorlásokat lehet ide kikötni, hanem lesz egy elég komoly kis csónakkikötőhely is, amire ugye a legnagyobb szükség van most a Balatonon a horgászok számára, ami szintén közforgalmú lesz, és a helyi horgászok, távolabbról érkező horgászok tudnak itt csónakot tárolni majd és kikötni védett körülmények között. Tökéletes megoldás. De most itt járunk az apartmanházainknál. Ez összesen 16 apartman, két épületblokkba lebontva, tehát egy-egy apartmanban 4-en tudnak elhelyezkedni, az azt jelenti, hogy 64 férőhely, hogyha tele van mindegyik apartman. És mivel arra gondoltunk, hogy elsősorban a horgászok jönnek majd, és ők hozzák a felszerelésüket, hozzák a csontit, a gilisztát és a gumicsizmát esetleg, hogy ezt ne kelljen felvinniük az apartmanba, mindenkinek van egy kis boxa, egy kis faháza, ahova ő ezt le tudja tárolni, ugye az apartmannak megfelelő hallal ellátott emblémával, és akkor ide ő be tud pakolni, be tudja tenni a horgász cuccait. Igen, mert mindegyiken van egy jelölés, egy hal, egy karikakeszeg, bodorka, durbincs. Igen, mert az apartmanoknak is ez az elnevezése, ezért akvárium apartmanháza. Igen, ez nagyon stílszerű. De nem csak ezért egyébként, mert ugye most átmenetileg így oldottuk meg, hogy miért is akvárium apartmanházak a neve. Eredeti és a végső terveinkben, ahogy említettem is, a jégverem felújításában az a végső célunk, ha az eredeti formát kap, akkor egy telibe hatalmas akvárium lesz a hátsó falon, amiben a Balatonban élő halfajok bemutathatóak lesznek bármikor. Az mert, hogy a felső szinten pedig a galériában pedig egy jeges halászati kiállítást szeretnénk, a régmúlt időket bemutatva, eszközöket, fényképeket, hogy hogyan csinálták őseink. Amikor még volt jég a Balatonon, mert most már abba is hiányt szenvedünk. Volt szerencsém már itt szállni a nyári időszakban, hát akkor ugye itt felpesdül, felrobban az élet, most tavasz van és nyugalom van, de a család minden tagja imádja Balatont, imádja ezt a környezetet, imádja ezt a szállást, és hát ugye volt szerencsém kipróbálni már ugye ezeket a horgászeszköz tároló fa kis tárolókat is, tehát tényleg ez áldás a család többi tagjának, amikor a botodat, a csontidat, a horgászeszközödet, a büdös csaljadat nem a szobában kell tárolni. Tehát látszik, hogy horgászoknak készült elsősorban, de nem csak horgászok szállhatnak. Igen, itt, és ugye? Itt magunkból indultunk ki, mert ugye én tudom azt, hogy ha a hátamon a bodzsák, a láda és egyebek, forgolódok, esetleg levelem a falat vele, összekoszolok vele mindent, vagy épp a csontig kimásznak majd az otthoni hűtőbe, aminek nem örült senki, jó magam se. Éppen ezért gondoltunk arra, hogy ezt így komfortosítsuk. Nagyon praktikus. És akkor ez a kikötőnk. Ez a része már fel lett újítva korábban. Itt szeretném megjegyezni azt, hogy elég komoly támogatást kaptunk a MOHOZ-tól erre a felújításra. Ez egy 100 milliós projekt volt, 50 millió forintot kaptunk a MOHOZ-tól, és ugyanennek a párhuzamos része, a túlsó oldala, amit sikerült vagyonkezelésbe vennünk, szintén 50 millió forintot kaptunk a MOHOZ-tól ennek a felújítására, és szintén 50 millió forint saját erőt teszünk hozzá. Tehát most akkor ez az objektum így itt készen lesz, akkor ez egy komoly kapacitás és háttér lesz nekünk ahhoz, ami itt az üzemeltetésben nagyon nagy segítséget fog nyújtani. A bérleti díjakból befolyó összegekre gondolok itt. Hát, ahogy ígértem, Gábor, a tóparton egy ebédre szeretnélek benneteket meghívni. Sajnos nem a te haladból, mert te nem engedélyezted ezt, és te a halak barátja vagy. Én is, de én másképp is szeretem a halat, nem csak megfogni, hanem elkészíteni, elkészíteni és elfogyasztani. Úgyhogy most egy nagyon egyszerű ételt fogok nektek csinálni itt ebédre, abból a ponyból, amit egyébként a kollégáim tógazdaságból hoztak. Egy
olyan recept, amit bárki bármikor, még akár a tóparton is el tud készíteni, de a legfontosabb mozzanat a halnak az előkészítése, és akkor ezzel kezdjük most el. Na egyébként én azért fogyasztok relatíve kevés halat, saját halat meg végképp szinte soha, mert macerásnak tartom az elkészítését, és gondolom nem csak én vagyok ezzel így, hanem a horgászok döntő többsége. Míg te mondtad, hogy ezt pikpak meg lehet oldani, hát lássuk. Pikpak meg lehet oldani, de a leglényegesebb történet az egészben az, hogy miért fogyasztunk mi kevés halat egyébként idehaza. Egyrészt azért, mert nem tudjuk jól előkészíteni, nem tudjuk jól elkészíteni, és ez a kettő együtt, különösen ha társul egy kevésbé jó ízű hallal, akkor az azt eredményező, hogy aki kóstolta, hát az én ismerőseim körében legtöbben pont ezért nem fogyasztanak, mert azt mondják, hogy rendkívül szálkás, meg halízű. Így van. És neki soha többet nem példésvízi hal. Most mi egy olyan halat fogyasztunk, ami egyébként, vagy kóstolunk majd meg, ami szálkás, de mi ezt úgy csináljuk, hogy ne legyen szálkás. Ennek a trükkjeit mutatom meg. Egyébként szerintem közismert, de még mindig nagyon sokan nem tudják, hogy hogy kell. Ugye a pikkelyes halnál általában neki szoktunk állni, hogy lekaparjuk a pikkelyt. Nem a pont. Csapkod szét mindenfel az asszony, utál minket. Lesz minden. Tehát ezt, ha oda az a konyhába csináljuk, akkor kiutálnak. Soha többet nem harpucolnak, az garantált. Ezért a konyhakész halat vásárolunk, abból sokkal kényelmesebben meg tudjuk ezt oldani, de most nekünk ugye nagyon jó friss élő halunk volt, ez a legjobb, ebben tudjuk, hogy nem lehet nagyot hibázni. Pikkelyes halat pedig a legegyszerűbben egy nagyon jó éles filézőkéssel tudunk megszabadítani a pikkelyétől úgy, hogy még a pikkelytáskák sem fognak rajta maradni. Be kell nyúlni a pikkelytáska alá, és egy ilyen nagyon egyszerű mozdulattal, lehetőleg úgy, hogy fölfelé tartva a kést, tehát nem, mert nehogy beleszúrjunk a hal húsba, ezt végigtoljuk, és gyakorlatilag mint egy egész ilyen pikkely szoknyát lehúzzuk majd a halról, ha ügyesek vagyunk, és nem vágunk bele a halba. Ugye nagyon fontos, mert ha egy kicsit befelé fordítom, beleszúrok, belenyomom, de inkább fölfelé erőltetem, és nagyon szépen a pikkely táskákat átvágva, így lefejtem gyakorlatilag a pikkelyt a halról. Ráadásul ez még gyorsabb is, mint hogy csak kapargálnánk persze, a halat. sokkal egyszerűbben megvan, és sokkal jobban meg tudom ezzel oldani, és akkor így szépen gyakorlatilag egybe le lehet venni a pikkely táskát, a táskával együtt a pikkelyzetet, ezt félre is tudjuk tenni. Most marad még rajta, azt majd a végén elrendezzük. Azt is megmutatom, hogy én hogy szoktam, és akkor ugyanezt a másik oldallal gyorsan elvégezzük. Ez is egy lényeges dolog, de ez még mindig csak apróság ahhoz, hogy az ételünk aztán tényleg jó legyen. A hal minőségében nem csalódunk, ezt tudom, mert ismerem a halat, és így gyönyörűen lejön róla a pikkelytáska, ezt félredobjuk, és megyünk tovább, megszabadítjuk a maradék pikkelytől. Itt muszáj egy kicsit kapargatni, mert én azt szeretem, hogyha teljesen pikkelymentes lesz a halunk. Ne aggódj ezen, Vietnámban olyan halat tálaltak föl nekem, ahol rajta voltak a pikkelyei, úgy sütötték meg. Figyelj, aki éhes, úgyis megeszi. Ezzel a részével végeztünk. Tehát hát így, hogy most feltartottalak, meg igazából magyaráztál, beszéltél, így is az igénybe vett kb. 2 percet a pikkely eltávolítása. Tehát ez, ha gyakorolt kezekkel gyorsan történik, szinte egy perc alatt. Igen, és látjuk azt, hogy ezek a pikkelytáskák nincsenek rajta a halon. Sokkal szebb a halhús. Gyönyörű, hófehér. És akkor ezzel megvagyunk, hogy az első lépés, hogy konyha készé tegyük a halunkat. Nos, elkészültünk a pikkelyezéssel, a második halnál is most egy kis rendet rakunk itt az asztalon, és akkor zsigerelünk. Okay. Igazi vadász kifejezés. Igen, te vadász hát is vagy. Ez egy roppant egyszerű feladat, egyre kell majd itt figyelni, hogy ugye itt, amikor jövünk, itt mélyre már ne dugjuk be a kést, mert nehogy az epéjét kiszúrjuk, azzal sok mindent el lehet rontani. Ez mindjárt megy ide félre. Hasűrű zsírtől megszabadítjuk. Halunk most már félig konyhakész, azért mondom, hogy félig, mert ugye még azért van vele dolgunk. Az egyik leglényegesebb mozzanat jön, a filézés. Ezt el lehet rontani, lehet rosszul csinálni, lehet jól csinálni, gyakorlás kérdése, nem egy nagy történet egyébként, majd ahogy látni fogjuk. És utána jön a leglényegesebb feladat, hogy ezt a filét szálkamentessé tegyük. Az már viszont egy kicsit nagyobb gyakorlatot igényel, de hát az ismétlés a tudás anyja, minél több halon gyakoroljuk, annál ügyesebbek leszünk, és annál szálkamentesebb lesz a halételünk. Én mindig itt kezdem, hogy ugye fontos továbbra is a jó kés, és utána szépen lebontjuk a gerincről, azzal megvoltunk, akkor jöhet le a bordákról. Itt annyi hátrányunk van egy tengeri halhoz képest, hogy
ennek ívelt a bordája, még mondjuk egy laza cél, sima, egyenes. A másik oldalon ugyanígy elvégzem, tehát ugyanígy megszabadítom először a gerinctől. Szintén úgy haladunk, hogy egy-egy mozdulat, és tudunk tovább haladni a gerinc mentén. És jövünk a bordákra. A bordáknál is fontos, hogy lehetőleg a bordák végénél ne előbb, de ne is sokkal később fejezzük be a filézést. És gyakorlatilag kaptunk egy gerincet, és kaptunk ismét egy szép filét, ami még rajt van a merésze, ezt még le kell vágni, mert ez még itt csontos rész. Leszoktam vágni a hasalját is, ez egy kicsit zsírosabb, meg ott van rajta a has alatti úszó, hasi úszó, és most már tényleg egy ragyogó szép filénk van. Elkészültünk a filézéssel, maradt a gerinc, és ami leesett még nyesedék róla, illetve ott a két fejünk. Ez például egy hallé alapnak tökéletesen jó, amiben szintén belefőzhetjük akár a kifilézett és irdalt, szákátlanított halszeleteket. De most mi nem halászlevet készítünk? A legegyszerűbb ételt készítjük el, így van. Most jön még egy fontos mozzanat, ahogy említettem, és most irdalni fogunk. Ezzel tesszük teljesen szákamentessé a halhúst és az ételünket, és utána pedig sózzuk, nem kell más fűszer rá, lesózzuk, majd egy fél órás kivárás után sima paprikás tízbe beforgatjuk, és ahogy a keszeget szoktuk, úgy sütjük meg. Ez bárki, bármikor, bárhol el tudja készíteni, ez annyira egyszerű étel. Most pedig akkor fogjunk hozzá az irdaláshoz. Lényeg, hogy minél sűrűbben csináljuk, ne nagyoljuk el, és hallod a roppanást? Egészen bőrig csak, mert a bőr tartja össze az irdalt részeket. Ha az irdalást nem visszük végig, nem vágjuk át az összes szákát, akkor viszont maradott egy olyan nagyobb száka, ami az élvezeti értékén ront, azaz nem érünk el vele semmit, mert ugyanúgy szákázni kell. Ennek a mozdulatsornak az a lényege, hogy olyan szinten tegyük szákamentessé az ételünket, hogy ne kelljen azzal foglalkozni, hogy szákázunk, ezt csak enni kelljen, akár mint hogyha mondjuk egy csirkecombot fogyasztanánk. Itt már lehet látni, hogy ezt a részt nem is irdalom, mert ott nincs száka, ott voltak ugye a bordák, de azokat már kimetszettük, csak a felső részt, és itt vannak még a szákák, ahogy közelítünk, itt már fogy, és itt már el is fogyott, itt már nincs több szákánk. Látjuk ott, hogy az irdalt részek ugye szépen a hal lemezes szerkezetűvé válik, itt vannak a szákák, én érzem is az ujjammal, de az olyan pici lesz, és össze fog sülni, hogy nem fogjuk észrevenni. A lényeg, hogy a bőr tartja össze ezt az egészet. Hibáztam, több helyütt is belevágtam. Tehát akkor jó, hogyha nem szalad tovább. Ha viszont átvágjuk, akkor elvágtuk, és akkor nincs, ami összetartsa. Most a bőr tartja össze azokat a szeleteket, amiket eztán készítek. Igyekszem ezt is úgy, hogy magába az irdalásba végighúzni, és ezek már azok a szeletek, amiket aztán bele fogunk tenni a paprikás lisztbe, és a végén megsütjük. Olyan ez, mint a biciklizés egyébként, olyan pofon egyszerű, hogyha az ember tudja. Most így bemutatva, szerintem ez bárki számára könnyen elvégezhetővé válik. Igen. Tehát én, aki horgászok majdnem 50 éve, most látok először ilyen praktikusan, egyszerűen és csábítóan elkészített halat, mert már most beleharapnék. És látjuk, hogy gyönyörű halhúst, nagyon szép a szerkezete, annak ellenére, hogy tógazdasági halról beszélünk. Itt vannak a kis hal darabkák, amit ha egyébként ekkorkára vágnánk le, akkor tudnánk belőle ezt a ponytepertőt csinálni, és azt lehetne fogyasztani így. Figyelj, jobb lenne, ha haladnál, mert ma nagyon éhes vagyok, tehát nagyon szépen tudsz beszélni, de most már mindenki, az egész táb nagyon éhes. Meg mennétek horgászni. Arról nem is beszélve, hogy még vár a tópart. Egyébként még a méretről annyit, hogy ehhez a feladathoz a legjobb ezek a 1,5-3 kilós pontyok. A nagyobb méretű halaknál ez miért nem jó? Mert most ugye nyilván, ha fog az ember egy 5 kilósat, akkor... Így van. Ott is lehet irdalni, de ott ezekben a kis filé darabkákban olyan vastag lesz az a nagyméretű száka, hogy ilyen deguszta lesz, tehát érzed benne, hogy ott van, és félsz továbbra is, hogy esetleg attól bajod lehet. Magyarul nem tud átsülni, úgy nem tud vele kisülni. Pontosan, itt nem fogsz érezni, abszolút nem érzel szákát, a nagyobb halnál érzel, azért én azt nem szoktam irdalni, azokat úgy hagyom. Vagy visszaengedjük, nem?
De például egy tepsis pontyhoz a legjobb, az egy olyan 5-6 kilós ponty egyébként. Jó, nem, azt vissza kell engedni. Nem kell mindent visszaengedni. Itt főleg a Balatonon most már látszik az, hogy sokan már a 2 kilós pontyot engedik inkább vissza annak reményében, és tudatában, hogy fognak majd ennél nagyobbat is. És valahol ez is egy pozitív visszajelzés számunkra. Nem maradt most már vissza más, tényleg, csak a só. Többféleképpen lehet sózni, lehet egyenként a szeleteket, lehet tömegsózást csinálni. Ha tudjuk a hal pontos súlyát, ki is mérhetjük hozzá a sót, összekeverhetjük, összedolgozhatjuk, de ezt lehet érzéssel is csinálni. A hal akkor nem jó, ha sótlan. Ha egy kicsit sós, akkor inkább legyen kicsit sós, de ha pont eltaláljuk a sózást, akkor lesz a legtökéletesebb az ételünk. Mi most itt egy tömsózást csinálunk. Ezt érzéssel, tehát nem mértünk ki semmit. Ezt nagyjából érzéssel csináljuk, összedolgozzuk. Én úgy érzem, ehhez még egy kevés kell. Mi a helyes sómennyiség egyébként? Azt tudod, 1 kiló halhoz? 2 deka. Az már egy erős adag. 2 deka az 20 g? Igen, 20 g, 1 kilóhoz számolom. Aha. Tehát általában... Ez a vérnyomásunkat fölnyomja Zsolti. Igen, de sótlanul nem jó hal, tudod. Így. Ezzel kész vagyunk, ezzel most egy fél órát pihenünk és folytatjuk tovább a panírozással. Oké. Kivártuk a kellő időt, a sóba most már szépen előkészült a halunk ahhoz, hogy beforgassuk a paprikás lisztbe és utána betegyük a forró olajba. Ez már tényleg csak egy mozdulat. Itt egyszerre többet is lehet akár ide betenni. És innét egyenesen, hogyha paprikás liszt megkapta, meglátjuk, hogy az olajunk hogy áll, még lehet, hogy nem lesz jó. De jó. Szerencsénkre. És akkor ebbe csak szépen belerakjuk. Készen vagyunk az első adaggal, ezt szépen ki is szedegetjük. Itt most gyorsnak kell lenni, ne égessük el az olajat. Gábor, megkérhetlek, oda már mehet is szépen. Most egy kicsit ugyan visszaüti az olajat, de pont annyira csak, hogy ne égjen el az olaj önmagában. Azaz. Tökéletes, már ez a team munka. Ez még a konyhában is megállja a helyét. Végre, amit hozzá tudtam én is tenni. Szó szerint. Itt pedig már a kész pontyszeletkés, amelyek teljesen szálkamentesek. Gabikám, jó étvágyat kívánok hozzá! Kóstolt meg a tógazdasági pontyunkat, filézve, irdalva és paprikás lisztbe hirtelen kisütve. Ugyanilyen lesz a Balaton is egyébként, csak hát az még úszik 1-2 évet, ha szerencséje van a Balatonban. Ha nagyon nagy szerencséje van, akkor meg veled találkozik és megy vissza a helyére. Ennyi. Jó étvágyat! Nagyon szépen köszönöm. És ezt lehet kézzel fogni természetesen, nem kell hozzá kés. A salátához azért egy villa el kell. Jó étvágyat! Nagyon ízletes, és tényleg nincsen benne szálka. Profi munkát végeztél, Zsolti, köszönöm szépen. Zászlóként, Gábor, talán annyit, hogy ha azok az emberek, akik valamiért nem szeretik a halat, kellemetlen emlék, kellemetlen íz, szálka, őnekik meg kellene kóstolni ezt a halétát, az így elkészült, más egyéb halakból készült halételeket is, és akkor valószínűleg teljesen átrendeződne bennük az édesvízi halról alkotott véleményük, és sokkal többet lenne az asztalon, és sokkal több halat fogyasztanánk. Ez 100%. Isteni finom ez a kaja.
pillanatra beleállt a bot. Abba bízok, hogy nagyobb lesz, mint az eddigiek. Féket is megszólaltatta. Sokadik szép ponty a telepített állományból, de most már szeretnék fogni az ősállományból is, vagy a réges-régen telepített pontyokból. Gyere, légy szíves, Karesz! Dupla kapás van. Azt haradjon már oda neked, légy szíves. Mind a kettő megvan a hal. Az rövidebbre van dobva, próbál meg elsőként azt kivezetni. Ezt kicsit messzebb dobtam. A lotyogó víz, a hullámzás, ami felénk tart, úgy néz ki, hogy megmozdította a halakat, mert tényleg aktívvá vált a peca. Kapásszámban nincs hiány. Ebben a régióban most ezek a kis pontyok vannak zömében, de kétségkívül egy mozgalmas horgászatot biztosítanak számunkra. Karesz, a te pontyod az centire pontosan azonos, mint az enyém. Ezek egyívású testvérek. Na, gyertek, tesók! Ham-ham! Puszi-puszi! Egy kis szép ponty. Majd megnőnek ezek is. Egy év múlva minimum ennek a duplája vagy háromszorosa méretet fognak majd elérni, ha a közben horgászok el nem viszik. A Vitorlás Klub is befejezte az edzést, hát úgy döntöttem, hogy lassan én is összepakolok. Elég volt ebből a mai napi horgászatból, bár a horgok még a vízben vannak, addig bármi megtörténhet. Érdekes és egyben mozgalmas nap volt, amelynek a fénypontja vagy csúcspontja Zsolt által készített halétel volt. Ez nagyon-nagyon finom volt, és újfent köszönettel tartozom érte, Zsolt, hogy ezt megcsináltad és megmutattad nekünk. 10-ig számoltam a pontyoknak a számát, utána elengedtem a számogatásukat, jött még mellett jó néhány keszeg, kárás, compó, ezeket láttátok is. Szóval tényleg egy mozgalmas nap volt, de van némi hiányérzetem, hiszen a termetes nagy ponty, a nagyszemű hal, az elmaradt a mai nap folyamán, de hát nem vagyok én sem csodatévő, csak azt tudom megfogni, ami előttem van. De abban is 100%-ig biztos vagyok, hogyha az időjárási körülmények jobbra fordulnak, a víz felmelegszik, és amikor ez a film majd megjelenik, akik kipróbálják ezt a kosártöltési metodikát, csalikat, szinte biztosra veszem, hogy foghatnak majd lényegesen nagyobb, termetesebb pontyokat is. Ha ez megtörtént, ha sikerült, akkor kérem szépen írjátok le e film alatt kommentben, vagy küldjétek el a fogásról készült beszámolókat, fotókat.